Totally Spies, a született kémek. Földközi tenger, délután 2 óra 37 perc. Kapitány úr, kérem nézze csak meg ezt! Uramisten, örvény! Vadi új divat. Szia, Sammy! Szia, Alex! Hol van Clover? Azt mondta, hogy még suli előtt elmegy cipőt venni magának. Hello, lányok! Szia, Clover! Új cipő! Tetszik? Felfújható? Ó, csodálatos! Egy cirkuszi bohócnak. Ó, meglátjuk ki nevet, amikor Max a kosárlabda csapat szupermagas, szupercsinos szupersztárja engem hív majd randira. Tudod, csak a magas nőket szereti. Na, hogy fiú van a dologban. Uram, atyám! Max! Max! De aztán tudod, hogy kell levenni egy pasit a lábáról. Most mit csináljak, lányok? Ki volt ez az óriás nő? Jó reggelt, hölgyek! Remélem élveztétek a bányajáratot. Hogyne, a szempillámra ráfért egy kis szénpor. Tegnap délután a Juliet nevű luxus cirkáló eltűnt a földközi tengeren 200 utassal a fedélzetén. Eltűnt a radarról is. Rejtélyes az egész. És a mi dolgunk megoldani a rejtét és megtalálni az eltűnt utasokat? Pontosan. És most lássuk a szerkentyűket, rendben? Akvavízálló szájrúzs, benne egy teljes búvár felszerelés. Scanman 9000 hordozható rádió és radarkereső. Jégkirálynő parfüm, valójában koncentrált fagyasztó. Remek lehűti a forró fejűeket? Vagy megtorpanásra készteti a támadót. Itt van még a kibernet napszemüveg, ami automatikusan feltöri bármelyik számítógépes rendszert, és végül itt a vadi új Shuko. Shuko? Ez talán valami japán találmány? Majdnem, Clover. Sugár meghajtású, kétéltű lopakodóhajó, és ezzel a gyémánygyűrűvel irányítható. Tehát megvan a gyűrű, de hol van a hajó? Benne ültök. Az automata pilóta elvisz a hajó ismert koordinátáihoz. Kezdjétek ott a kutatást. És Clover? Igen, Jerry? Levennéd kérlek ezt a nevetséges cipőt? Délután 3 óra 44 perc, földközi tenger. A helyzet meghatározó szatellit szerint ez az a pont, ahol a hajó eltűnt. Júlia! Júlia! Miért vagy te Júlia? Jerrynek igaza volt, Sam, a hajónak semmi nyoma a radaron. Ez nagyon fura, de itt egy sziget, ami nincs rajta a térképen. Nincs a térképen? Tuti, hogy valami zárt körű trópusi klub. Nézzünk körül! Vagy maradjunk itt és élvezzük a jacuzzit. Ez nem jacuzzi, hanem inkább egy örvény! Kapaszkodjatok! Nyomos a gázra! Az a fék! Az akvarúst!
esetén Clover cipője mentőeszközként is felhasználható. A kérdés, mi okozta az örvényt? Ez az alagút az ismeretlen sziget felé vezet. Egy jó kis úszás kilazítja a lábikrát. Hé! Várjatok! A cipőm nem alkalmas az úszásra! Délután 4 óra 37 perc, ismeretlen sziget. Fúj! Ennyit a trópusi klub elméletedről. Nem úgy tűnik, mintha valaki élne itt. Csak én? Bocsássatok meg, nem akartam rátok ijeszteni. Ritkán jönnek látogatók a szigetemre. Halász vagyok. A nevem Tród. Egy eltűnt luxushajót keresünk, és a helyszínről egy alagút vezet ide a maga szigetére. Nem látott véletlenül 200 Hawaii-n beöltözött embert, akik elveszettnek tűntek? Vagy igen? Sajnos nem. És ez az alagút egy régi olajvezeték. Sajnálom, lányok, de az eltűnt hajó nincs itt. Azért köszönjük, Mr. Tród. Nem baj, ha még körülnézünk egy kicsit. Parancsoljatok! Látogatók jöttek. Szabadulj meg tőlük. Te jó ég, milyen mancs hagy ilyen nyomokat? Nem tudom, de Jerry számítógépe majd megmondja. Szia, Jerry! Sehol egy eltűnt utas, de fura lábnyomokat találtunk. Küldök egy képet a komputer analízishez. Egy pillanat, és már is megmondom. Ó, különös. Egy ismert állatfajnak sincs ilyen lábnyoma. Te! Szúnyog! Hát, egy csodabogár halászon és valami ismeretlen állaton kívül úgy tűnik a sziget lakatlan. Egy biztos, sehol egy klub. Úgy látom, neked inkább kozmetikai szalon kéne. A szemöldököd kisé bozontosnak tűnik. Mikor gyantáztattad utoljára? Miről beszéltek? Nem bírok futni ebben a cipőben! Sam! Alex! Gyertek fel a fára! Itt teljesen biztonság! Fúj, hallottál már a TikTokról? Azt hiszem, a zene mégsem hat csillapítóan a fenevadakra. De szinte embernek tűntek. Miféle vadállatok lehetnek? Még olcsó ékszereket is viselnek. Az eltűnt hajó emblémája. A legénység egyik tagjái lehetett. Várjunk! Szerintem ezek a szörnyek, maguk az utasok. Lehetetlen, hiszen... Clover! Oké, megigazítom az szemöldökömet. Bármi történt is azokkal az utasokkal. Velem is megtörténik. De hogyan? És hogy lehet, hogy csak Cloverrel? Te! Szúnyog! A szúnyogcsípés! Miféle mérges szúnyogcsípés változtatja az embereket ápolatlan szörnyekké? Ez itt. Egy mini dárda? Elég buta voltam, hogy azt hittem, csak egy szúnyog. Mivel az ő szigetén vagyunk, azt hiszem, az a Tród nevű fickó lőtte ki. Akkor gyerünk és kapjuk el a grabancát. Nézzétek, mit csinált az a szörnyszérum az új cipőmmel.
a Trópusi Klub. Látjátok, a klubérzékem sosem csal. Úgy tűnik már évek óta lakatlan. Ha olyan lakatlan, mi van az elektromos kerítéssel? Kezd hideg lenni idekint. Talán menjünk be és nézzünk körül egy kicsit. Úgy beszélsz, mint egy igazi jégkirálynő. Oké, a helyre ráfér valami új dizájn, mert én nem bírom ezt a modern stílust. Bármire is készül az a fickó, az jó nem lehet. Akármit is akar, valószínűleg benne van a gépben. Hú, a szérum átalakítja az emberi DNS molekulákat, és így képes felvenni a fajon kívüli genetikai formákat is. Ez mit jelent? Azt, hogy félig emberi állatokat csinálnak. De miért? Talán a helyi állatkert hiányt szenved. Éhes vagyok. Mi lenne, ha ezt egy csésze finom tej mellett beszélnénk meg? Az egyiket már megfertőztem. Látogató. Most jöhet a másik kettő. Ó, ez Helga Van Guggen. A híres divattervező. Ő áll mögött. Kizárt dolog. Nyilván a halász vendége. A divatvilág királynője soha nem keveredne ilyesmibe. De ne húzd az időt, Tród! Ezek a kémek veszélyeztetik a tervemet. Nem azért fejlesztettem ki a DNS átalakító képletet, és nem azért raboltam el egy hajónyi embert, mert pusztán szórakozni vágytam. Akkor miért csinálta? Mi a baj? Allergiás vagyok a macskákra. Bocs. Hé, kapd el a betolakodókat! Kösd fel a gatyádat! Ügyes. Ezt nem ússzátok meg szárazon. Így van. Mellesleg mi az, amit meg akartok úszni? Mivel mindketten kísérleti alanyok lesztek, azt hiszem elárulhatom. Szőrme, hölgyeim! Az én hibrid termékeim lesznek a világ legformatartóbb, varrás nélkül készült bundái. Egy öltés sem lesz rajtuk. Jaj, szörnyű. Nem lesz szörnyű, ha a mesés bundáim szörnyen gazdaggá tesznek. Tetszik? Eredeti ügyvéd. Szükséged lesz erre az ügyvédre, ha majd végzünk veled. Ó, ellenkezőleg, én vagyok az, aki végez veletek. Miután a testákolomtól felpuhultok, Tród beleönti a szérumot. És mert kevés az időnk, dupla adagot kaptok. Ha túlélitek az átalakítást, csatlakozhattok a barátaitokhoz a milánói feldolgozó üzememben. Feldolgozó? Automatizált. 200 bunda kell a jövő heti divat bemutatóra, hogy milliómos legyek azonnal. Mellesleg, ha minden rendben megy, belőletek lesz az új sorozatom 3 legszebb darabja. Ki kell jutnunk innen. Nem akarom nerc bundaként végezni. A nercről jut eszembe, a gyémángyűrűd elvakít. A lopakodó. Nem hittem volna, hogy ékszerbolond leszek. Látsz valamit? Hatókörön kívül lehetünk. De ha az utasok az örvényen átjöttek a szigetre, Akkor a mi hajónk is. tehát ha az adóvevővel megnövelem a hatósugarat, Sikerült, de nem érem el a vezérlőt. csak azt mondd, hogy mikor kell fordulni. Balra! Balra! Fordulj! Fordulj! Na lányok, meg akartok vadulni? Hé! Engedjetek ki! Engedjetek ki! Szerinted mehet? Félretéve mindent, egész jót tett a bőrünknek. Ha-ho!
Clover veszélyben, nincs idő webszörfölni. Felhasználom Helga képletét az antiszérum előállítására. El kell juttatnunk az utasokhoz és Cloverhez. Tehát újra emberekké változtatjuk őket, mielőtt Helga divatirányzatot csinál belőlük. Engedjetek ki! Hajnali 2 óra 33 perc, Genova. Kitűnő. Az automata kabátgyártógépen minden bundával elkészül reggelre. Türelem, kis cicám. Megígérem neked, hogy te leszel az első. Jól jött volna ez a lopakodó, amikor Bobby Roberti rá akart venni, hogy vegyek részt az iskolai ünnepségen. Ha? Kösz a segítséget, fiúk! Kell találnunk valami megoldást, hogy eljusson az antiszérum az utasokhoz, mielőtt túl késő lenne. Egyszerű. Beletöltjük a tűzvédelmi rendszerbe, beindítjuk a jelzőberendezést, és antiszérum zuhany alá kerül mindenki. Felkészültél a gyakorlatra? Állj! Mondjátok, nincs melegetek, fiúk? Imádtam ezt a kütyüt. Ebből csak baj lehet. Tudom, hogy te akartál az első lenni, cicám, de a barátaid olyan tolakodóak. Sammy, a vacak szerkentyűt beleállt a csípőmbe. A Scanman! Meg vagyunk mentve. Igen, egy jó radarcsapás mindent megold. Nem radar, rádió. Mi az? Mi történt? Mi történt? Nem! Védjetek meg! A főétel előtt egy kis előétel. Itt a tűzünk. És itt az antiszérum zuhanyunk. Óvatosan! A tartály tele a mutációs vegyülettel! Ne! Újra én vagyok én! Hello, karom nélküli láb! Hello, szép frissen gyantázott szemöldök! Remek munka volt, lányok. Úgy tűnik, mindenki visszaváltozott emberré. Hát, majdnem mindenki. Hello, lányok! Hogy tetszik a régi cipőm? Tehát viszlát szupercsizma, És egyúttal viszlát Max is? Ha kellek Maxnek, szeressen olyannak, amilyen vagyok. Alacsony meg minden. Hé, Clover, akarsz látni valamit? Szia, Max! Oh? Jól vagy? Igen, csak amióta leterített az az óriásnő, félek a magas lányoktól. Mostantól csak olyanokkal randizom, akik akkorák, mint te. Ó, tényleg?
Magyar hangok: Zsigmond Tamara, Simonyi Piroska, Csondor Kata, Úri István, Németh Kriszta, Zsolnai Júlia, Rudas István. Magyar szöveg: Meszéna Marian, hangmérnök: Hajzler László, gyártásvezető: Masol Ildikó, szinkronrendező: Mauchner József. A szinkront a Fox Kids megbízásából a Digital Media Services készítette.